Lali unokatestvérem. Úgy vesémbe lát. Te, kéne egy kis ötlet. Nem érted. Alig nő. Sanyi! Sanyi! Nézd meg, ott hagyja a kannát az út közepén. Egyszerűen hihetetlen. Hagyja messze. Milyen ötlet? Van egy kis cucc. Nem nagyon tudok vele mit csinálni. Mi? Játék. Azt nem tudod eladni? Hát ez elég. Szóval ez nem olyan hétköznapi játék. Mit csináljak 400 fej nélküli malackával? Szopós. Nem, biznis. Ezt komolyan mondod? Milyen malackák? Mondom, játék. Ilyen bársonyból vagy miből. De amúgy szépek. Van egy luk a hasukon. Olyan szalag jön ki, hogy rá van írva, hogy szeretlek. Meg köszön is. És a fejük? Hát ez az nincs nekik. Már úgy értem gyárilag. Így jöttek le a szalagról. Ki akarták dobni. Egy haverom szólt, hogy vannak, aki ott dolgozik, azt elhozta nekem. Mit csináljak?